Ez a családi szégyen, amivel mindannyiunknak meg kell birkóznia. A fiam esküvőjén az új felesége bemutatott a gazdag szüleinek. Mindenki nevetett, amíg az apja rám nem nézett és fel nem kiáltott. Nem te vagy az a titkos milliómos, aki megvette a cégemet? Örülök, hogy itt vagy. Ha ezt a videót nézed, kérlek, lájkolj, iratkozz fel a csatornára, és írd meg a kommentekben, hol hallottad a bosszúm történetét. Tudni szeretném, meddig jutott el. Az én nevem Emily Turner, de a legtöbb ember csak Emilynek hív. Az elmúlt 15 évet azzal töltöttem, hogy tökéletesítsem a stratégiai láthatatlanság művészetét, ami remek felkészülésnek bizonyult arra, ami jönni fog. A fiam, Dylan, 8 hónapja járt Jessicával, és csak 2-szer láttam őt a mai nap előtt. 2 rövid találkozás, ahol nagyon közvetlen kérdéseket tett fel a szerény életmódomról és arról, hogy szükségem lenne segítségre a kiadásaimmal, ahogy öregszem. Az esküvő lenyűgöző volt. Be kell vallanom. A Reynolds birtok több mint 50 akrán terült el Virginia dombos vidékén, egy magánkápolnával, amely 300 embert tudott befogadni, és kertekkel, amelyek valószínűleg milliókba kerültek. Jessica az oltárhoz vonult egy olyan ruhában, amely valószínűleg többe került, mint amit a legtöbb ember egy év alatt keres. Dylan boldogabbnak tűnt, mint valaha, mióta az apja elhunyt. Nagyon gondosan választottam ki a ruhámat. Egy egyszerű, sötétkék ruha egy szép áruházból, amelyet a nagymamám gyöngysora egészített ki. Semmi feltűnő, semmi, ami felhívná a figyelmet. Régóta tudom, hogy a magánélet kulcsa az, hogy pontosan úgy nézzek ki, ahogy az emberek elvárják. Egy özvegy, aki kényelmesen, de szerényen él egy mérnök nyugdíjából és a késő férje életbiztosításából. A szertartás gyönyörű volt, bár nem tudtam megállni, hogy észre ne vegyem, ahogy Jessica anyja, Paula, méregetett, mintha egy bútor lennék, ami nem igazán illik a dekorációhoz. De a fogadás volt az, ahol minden megváltozott. A Reynolds család nem sajnálta a költségeket. Jégszobrok, egy 12 fős zenekar, és elég virág, hogy egy virágboltot nyissanak. Egy sarokban ültem az asztalnál, és néztem, ahogy a 32 éves fiam táncol az új feleségével, amikor Jessica szüleivel közelített. Anya, apa, mondta azzal az édes, émeítő hangon, ami az ember fogait is megfeszíti. Szeretném, ha megismernétek Dylan anyját. Aztán kimondta azokat a szavakat, amelyek mindent megváltoztattak. Robert Reynolds szeme az arcomra tapadt egy olyan felismeréssel, ami a gyomromat megfordította. Emily Turner, mormolta, és ezzel már nem voltam láthatatlan. Várj, nem te vagy az a nő a Reynolds Holdings felvásárlási bizottságból 3 évvel ezelőtt? Nem te vagy az a titokzatos befektető, aki megvette a cégemet? Robert Reynolds szavai átvágtak a fogadás zaján, mint egy kés a selyyemen. A szín elhagyta Jessica arcát, ahogy ide-oda nézett az apja és köztem, a fölényes tekintete helyét tiszta zűrzavar vette át. Paula Reynolds gyémánt karkötője csillogott, ahogy a nyakához emelte a kezét, és szinte hallottam, ahogy a társadalmi életben jártas elméjében pörögnek a fogaskerekek. Az igazság az, hogy a legtöbb ember nem tudja, milyen a valódi gazdagság. Gyémántokra és designer ruhákra, luxusautókra és feltűnő megjelenésekre számítanak. Nem várják el, hogy egy nő egyszerű, de elegáns ruhában vásároljon normális boltokban és megbízható szedánnal járjon. Éppen erre számítottam az elmúlt 15 évben. Minden a néhai férjem, Thomas találmányával kezdődött. Egy kis technológiai újítás, amely forradalmasította a mobiltelefon akkumulátorok hatékonyságát. Mindketten mérnökök voltunk. Thomas és én egy technológiai cégnél dolgoztunk Austinban a 2000-es évek elején. Amikor Thomas 2010-ben kifejlesztette az energiamenedzsment rendszerét, azt gondoltuk, talán kényelmesen nyugdíjba vonulhatunk. Soha nem képzeltük, hogy egy aranybányán ülünk. A szabadalom 2012-ben $25 millió kelt el.
Dylan akkor 24 éves volt, frissen végzett a marketing mesterszakán, tele álmokkal a saját karrierje felépítéséről. Ugyanezen a napon Thomas és én meghoztunk egy döntést, amely meghatározta életünk következő 13 évét. Azt mondtuk Dylannek, hogy kaptunk egy szép kifizetést, ami elég ahhoz, hogy kényelmesen éljünk, de semmi extravagáns. Soha nem kérdőjelezte meg. Valószínűleg azt feltételezte, hogy ez legfeljebb 1-2 millió. Amit Dylan nem tudott, az volt, hogy a $25 millió csak a kezdet volt. Thomas és én ezt a pénzt rendszeresen kezdtük el befektetni. Először konzervatív részvényekbe, majd növekedési vállalatokba, ahogy megismertük a piacot, ingatlanokba feltörekvő területeken, technológiai startupokba, amelyeknek szilárd alapjai voltak. Thomasnak tehetsége volt arra, hogy mások előtt észrevegye az alulértékelt lehetőségeket. Mire 5 évvel ezelőtt, 2020-ban elhunyt, a portfóliónk értéke meghaladta $800 millió. 800 millió. Ugyanaz az összeg, amelyet a Reynolds Holdings megszerzésére használtam 2 évvel Thomas halála után. Az irónia ízletes volt. Míg Jessica lenézően nézett rám, és megkérdezte, szükségem van-e segítségre a pénzügyeink kezelésében, én voltam az anonim befektető, aki megmentette az apja cégét a romlástól. Ugyanaz a cég, amelyet ő majdnem tönkretett meggondolatlan ambíciójával és rossz adósság kezelésével, arra kényszerítve őt, hogy eladja azt, amit egy vállalati befektetési céggel gondolt. Az a cég egy álcázott vállalat volt, amelyet én irányítottam. A Reynolds Holdings-t nem bosszúból vásároltam meg, hanem mert az alaptevékenysége szilárd volt Robert Ross irányítása ellenére. Jó struktúrája volt, erős ügyfélkapcsolatai és tehetséges munkatársai. Megfelelő pénzügyi felügyelet alatt újra virágzott. Az az ember, akinek a lánya éppen engem a család szégyenének nevezett, az elmúlt 3 évben az én üzleti döntéseimből élt. Sajnálom, mondtam halkan, közvetlenül Robertre nézve. Azt hiszem, összekeversz valakivel. De mindketten tudtuk, hogy nem. Láttam a szemében azt az emléket arról a vezetői értekezletről, ahol csendben ültem, miközben az ügyvédeink kezelték a tárgyalásokat. Akkoriban alig beszélt hozzám, feltételezve, hogy csak valakinek a felesége vagyok, aki ott van, mint egy formaság. Most, ahogy Jessica egyre növekvő aggodalommal nézett ránk, rájöttem, hogy a gondosan őrzött magánéletem nagyon nagy problémává válik. Másnap reggel a kényelmes lakásomban ültem, a kedvenc bögrémből kávét szürcsölve, és néztem, ahogy Dylan ide-oda járkál a nappaliban, mint egy ketrezbe zárt állat. Reggel 7-kor hívott, válaszokat követelve, amiket nem voltam kész megadni. Egy szemhunyásnyit sem aludtam. Az agyam folyamatosan visszajátszotta Robert Reynolds arcát, amikor felismerte, és a pánikot, amit Jessica szemében láttam. Anya, segítened kell megérteni, mi történt tegnap este, mondta Dylan, miközben a hajába túrt, mint egy frusztrált gyerek. Robert Reynolds félreállított, miután elmentél. Nagyon konkrét kérdéseket tett fel apu szabadalmaival és a te befektetési tevékenységeiddel kapcsolatban. Csendben kisurrantam Robert felfedezése után, azt állítva, hogy fáradt vagyok. Az igazság az volt, hogy időre volt szükségem a gondolkodáshoz. 15 évnyi gondosan védett magánélet egyetlen pillanat alatt összeomlott, és nem tudtam, hogyan kezeljem a következményeket. Dylan más volt, mint az apja. Míg Thomas módszeres és stratégiai volt, Dylan közvetlen és érzelmes. Milyen kérdéseket? Kérdeztem, bár már sejtettem. Apu technológiai szabadalmairól akart tudni, arról, hogy részt vettél-e nagy üzletekben, a családunk valódi pénzügyi helyzetéről. Dylan abba hagyta a járkálást, és komoly barna szemeivel, amiket Thomástól örökölt, rám nézett. Anya, úgy tűnik, azt hitte, hogy te valami nagy befektető vagy. Furcsa volt. Hirtelen a kávém keserű ízű lett. Ez volt az a beszélgetés, amit mind vártam, mind pedig rettegtem.
Dylan a saját tehetsége és kemény munkája révén építette fel karrierjét, mint vezető marketingmenedzser. Megérdemelte a helyét egy tiszteletreméltó cégnél, megvásárolta a házát évek megtakarításaiból, és szerényen élt, mert úgy gondolta, ezek azok az értékek, amiket Thomas és én tanítottunk neki. Hogyan magyarázhattam el, hogy míg ő 60 órás heteket dolgozott egy fizetésemelésért, én megvehettem volna az egész cégét anélkül, hogy észrevettem volna a költségvetésemben? Hogy míg ő a saját előlegére spórolt, én egy kis ország értékével megegyező portfóliót kezeltem. Dylan, ülj le, mondtam halkan. Beszélnünk kell. De mielőtt folytathattam volna, a telefonom rezgett. Egy üzenet érkezett Jessicától. Emily, azt hiszem, ma ebédelnünk kellene. Van néhány dolog, amit Dylan és én szeretnénk veled megbeszélni. Megmutattam az üzenetet Dylannek, figyelve, ahogy az arca a zavarodott szákból aggodalomba fordul. Mit gondolsz, miről akar beszélni? Kérdezte. Jól sejtettem. Jessica Reynolds nem az a típus volt, aki megoldatlanul hagyja a dolgokat, különösen, ha pénzről volt szó. Valószínűleg egész éjjel faggatta az apját a gyanúival kapcsolatban, és most készen állt, hogy mélyebbre ásson. A kérdés az volt, hogy Robert mennyit ismerhetett fel abból az egy rövid találkozóból 3 évvel ezelőtt. Azt hiszem, mondtam óvatosan, a feleséget sokkal okosabb, mint ahogy azt eddig gondoltuk. Ekkor Dylan telefonja megszólalt. Jessica neve villogott a képernyőn. Válaszolt, és hallottam a hangját, amely fényes és mesterségesen vidám volt. Dylan, drágám, reméltem, hogy ma mindannyian együtt ebédelhetünk. Van néhány családi ügy, amiről szeretnék beszélni az anyukáddal, most, hogy hivatalosan is család vagyunk. Amikor letette a telefont, Dylan úgy nézett rám, mint ahogy tinédzserkorában szokott, amikor sejtette, hogy többet tudok, mint amit elmondok. Anya, van valami, amit el kell mondanod a családunk pénzügyeiről. Az ablakomon kívül figyeltem az ismerős ritmust, ahogy az emberek munkába indultak. Olyan emberek, akiknek normális aggodalmaik vannak a találkozókról és határidőkről. Irigyeltem ezt az egyszerűséget. Mindent. Végül azt mondtam, mindent el kell mondanom neked. Jessica 45 perccel korábban érkezett a étterembe. Már egy sarokasztalnál ült, amikor Dylan és én beléptünk. Megjegyeztem, hogy a város legdrágább helyét választotta, és a legjobb kilátású asztalt foglalta le. A szőke haja tökéletes volt, és egy tervezői kosztümöt viselt, amit nemrég láttam egy magazinban. Emily, Dylan, nagyon köszönöm, hogy eljöttetek, mondta, miközben felállt, hogy megöleljen minket. A mosolya ragyogó volt, de észrevettem a számító pillantást a zöld szemében, ahogy végigpásztázta az egyszerű fekete ruhámat és a visszafogott ékszereimet. Rendeltem egy üveg jó bort, hogy megünnepeljük, hogy család vagyunk. Egy bordó volt, ami majdnem $1000 került. Nyilvánvalóan Jessica állította be a hangulatot. Ez szép, drágám, mondtam, miközben leültem, bár talán egy kicsit sok egy laza családi ebédhez, nem gondolod? Oh, nem hiszem, hogy a családunkban bármi is laza lenne már, válaszolta, mosolya sosem ingott meg. Tegnap este hosszasan beszélgettem apával az üzleti tapasztalatairól. Mesélt nekem néhány lenyűgöző történetet a vállalati felvásárlásokról és névtelen befektetőkről. Dylan közöttünk nézett, érzékelve egy feszültséget, amit nem tudott pontosan elhelyezni. Jessica, ennek mi köze van ehhez az ebédhez? Teljesen figyelmen kívül hagyta, a figyelme teljesen rám irányult. Tudod, Emily, a Whartonon tanultam üzletet. Minden tetszik a vállalati pénzügyekben, különösen a bonyolult befektetési struktúrák és a fedőcégek. Apa említette, hogy amikor megvásárolták a Reynolds Holdings-t, a vevő meglepően diszkréten járt el. Korcsoltam egyet a borból, és vártam. Azt akartam, hogy ő lépjen először. A diszkrét befektetők vicces dolog, folytatta,
általában nagyon jó okuk van a magánéletükre. Általában nagy vagyont érintenek, amelyet inkább a nyilvánosság elől szeretnének eltitkolni. Ez észszerűen hangzik, válaszoltam nyugodtan. Jessica kissé előrehajolt, olyan hangnemben, mint aki egy incsiklandó pletykát készül megosztani. Apa azt mondta, hogy a felvásárlási találkozón a nő csendes, elegáns volt, és úgy tűnt, mindent a jogászaira bízott, de érezte, hogy olyan jelenléte van, mint akinek fontos döntéseket kell hoznia. Dylan most úgy nézett rám, mintha kezdenének a dolgok a helyükre kerülni. Anya! Mielőtt bármit mondhattam volna, Jessica elővett egy telefont, és megmutatott nekünk egy fényképet. Egy 3 évvel ezelőtti hírcikk volt a Reynolds Holdings megvásárlásáról, egy kis képpel a szerződés aláírásáról. Ott, félig elrejtve ügyvédek és vezetők között, egy nő állt tengerészkék ruhában, az arca alig látszott. A kép minősége nem a legjobb, kommentálta Jessica közömbösen. De a nő tartása, a magassága, még az is, ahogy a táskáját tartja. Hihetetlenül hasonlít rád, Emily. A csend elhúzódott, miközben Dylan a fényképet tanulmányozta, az agykifejezésén egy ismerős pillantás kezdett derengeni. Csodálnom kellett Jessica házi feladatát, de ugyanakkor éreztem, hogy a magánélet falai, amelyeket olyan gondosan építettem, kezdenek összeomlani. Micsoda furcsa véletlen, mondtam végül. Igen. Jessica mosolya most éles éllel bírt. Természetesen a véletlenek mindig megtörténnek, mint például a családom pénzügyi problémái, amelyek éppen akkor kezdődtek, amikor valaki majdnem $700 millió fizetett apám cégéért. Vagy mint az a titokzatos befektető, aki teljesen eltűnt a felvásárlás után, szinte mintha inkább névtelen akart volna maradni. Dylan remegő kézzel letette a boros poharát. Anya, mondd, hogy nem az vagy, akinek ő gondolja, hogy vagy. Ránéztem a fiamra, arra a fiatalemberre, akit arra neveltem, hogy a tisztességet és az integritást mindenek felett értékelje, és tudtam, hogy a 15 évnyi jól szándékú hazugság végre utolér. Dylan, vannak dolgok az apád szabadalmaival és a befektetéseinkkel kapcsolatban, amiket sosem mondtam el neked. Jessica diadalmas arca minden részletén ott volt. De miközben figyeltem, ahogy élvezi, amit nyilvánvalóan a győzelmének tart, azon tűnődtem, hogy vajon van-e fogalma arról, mit szabadított el éppen. 3 nappal később a pénzügyi tanácsadóm belvárosi irodájában ültem, és James Sullivanté figyeltem, ahogy áttekinti a kért dokumentumokat. A Dylannal és Jessicával töltött ebéd után a fiam dühösen távozott, miután megerősítettem a legrosszabb félelmeit, és az új felesége burkolt megjegyzéseket tett a családi pénzügyi tervezésről. Most pontosan meg kellett értenem, mivel állok szemben. Emily, ezt mondanom kell, hogy ez egy szokatlan kérés, mondta James, miközben a Reynolds család pénzügyi profilját nézte, és igazította a szemüvegét. Miért érdeklődj hirtelen a menyed családi háttere iránt? A reggel a katasztrofális ebéd után felhívtam James-té, és kértem egy teljes áttekintést a Reynolds jelenlegi pénzügyi helyzetéről. Amit felfedeztem, sokkal bonyolultabb volt, mint gondoltam. Nem realizáltam, hogy amikor megvettem a Reynolds Holdings-té, lényegében a jövendőbeli menyem örökségét szereztem meg. James megemelte a szemöldökét. A menyed, aki éppen most házasodott össze Dylannal. Amikor bólintottam, egy halk füttyentést hallatott. Ez bonyolult. Mondj valamit, amit nem tudok. Több fájlt húzott fel a számítógépén. Rendben, nézzük át ezt. 2021-ben a Reynolds Holdings küzdött a 2019-ben felvett bővítési hitelek törlesztésével. Robert Reynolds túlvállalta a céget, kisebb versenytársakat vásárolt fel, és amikor a gazdaság szorosabbra fordult, nem tudták kezelni az adósságot. Jól emlékeztem arra a felvásárlásra. Ez volt az egyik legstratégikusabb befektetésem, egy szilárd cég megvásárlása kedvezményes áron egy átmeneti pénzügyi válság miatt. Mi volt a család elvárása abban az időben? A nyilvántartások szerint Jessica Reynolds volt az apja örököse.
Nyári egyetemi munkát végzett ott, MBA-t szerzett családi vállalkozásokra specializálódva, és mindenkinek azt mondta, hogy ő fogja átvenni a céget. Minden nagyon kényelmetlen módon kezdett összeállni. Tehát amikor megszereztem a céget és professzionális menedzsmentet hoztam be, lényegében megszüntettem a karrier útját. Többet is, eltüntetted azt, amit születési jogának tartott. James megnyitott egy másik dokumentumot. Itt kezdődik az érdekesség. Követtem néhány diszkrét érdeklődést a befektetési tevékenységeid iránt. Valaki kérdéseket tett fel a Shell Company felvásárlási struktúráival és névtelen befektetőkkel kapcsolatban. Görcs keletkezett a gyomromban. Milyen kérdések? Professzionális szintű kérdések. Olyan kutatás, ami arra utal, hogy valaki üzleti képzésben és jogi kapcsolatokkal rendelkezik. Megfordította a monitort felém. Emily, azt hiszem, a menye magánnyomozót fogadott. Azonnal megütöttek a következmények. 15 év gondos jogi struktúrái és szándékos titoktartása széteshet, ha valaki elég motivált. Mennyire vagyunk sebezhetőek? Ez attól függ, mennyire akarnak mélyre ásni. A magánéleti struktúráid szilárdak, de nem áthatolhatatlanok. Egy eltökélt nyomozás jogi háttérrel végül visszavezetheti a tulajdonjogot hozzád. Gondoltam Jessica étkezés közbeni hozzáállására, ahogy a felfedezéseit egy sakkjátékosként mutatta be, felfedve a mattot. Mit ajánlanál? Őszintén szólva, légy előrébb. Ha valamilyen pénzügyi igényt épít, vagy próbálja felhívni a családi kötelezettségérzetet, akkor kontrollálnod kell a narratívát, mielőtt felfed téged. James hátradőlt a székében, elgondolkodva. De Emily, van még valami. Ha ez nyilvánosságra kerül, nem csak téged fog érinteni. Dylan karrierje veszélybe kerülhet, ha úgy tűnik, hogy a sikere egy olyan családi vagyonnal van összefüggésben, amiről még csak nem is tudott. Ezt nem vettem figyelembe. Dylan hírneve a saját kemény munkáján alapult. Ha az emberek tudnák, hogy az anyja titkos milliárdos, akkor megkérdőjeleznék minden előléptetését, amit valaha kapott. Ez egy fájdalmas irónia volt. Elrejtettem a vagyonomat, hogy megvédjem őt. És most ez a titok tönkreteheti mindazt, amiért dolgozott. Van még egy dolog, folytatta James, előhúzva egy utolsó dokumentumot. A Reynolds család jelenlegi pénzügyi helyzete törékenyebb, mint amilyennek látszik. Hitelekkel tartják fenn az életmódjukat, valószínűleg arra várva, hogy Robert találjon egy új üzleti lehetőséget, vagy hogy Jessica feleségül menjen valaki gazdaghoz. És most azt hiszi, hogy megtalálta. Pontosan. De Emily, ha pénzügyi támogatást tervez kérni, vagy részt akar venni a befektetéseidben, fel kell készülnöd. Ez hamarosan több lesz, mint egy családi nézeteltérés. Amikor elhagytam James irodáját, rájöttem, hogy ugyanazzal a választással nézek szembe, mint amit Thomas és én 15 évvel ezelőtt meghoztunk. Csak most a tét sokkal magasabb volt. Ezúttal nem csak a fiam függetlenségét védtem. Harcoltam azért, hogy mindazt, amit felépítettem, ne fordítsák a saját családom ellen. Aznap este tettem valamit, amit hónapok óta nem tettem. Kinyitottam egy üveg finombort, amit Thomas és én félretettünk. Öntöttem magamnak egy bőséges pohárral, és 15 évnyi pénzügyi nyilvántartást terítettem szét az étkezőasztalomon. Ha Jessica nyomozni akart, hamarosan rájön, hogy a rossz embert választotta. A számok egy türelemről és stratégiáról szóló történetet meséltek el. Thomas és én nem csak szerencsések voltunk. Megfontoltak voltunk. Minden befektetést alaposan megvizsgáltunk, gondosan diverzifikáltunk, és újra befektettük a nyereségünket. Az első $25 millió 2015-re 50 millióra nőtt, majd 2018-ra 200 millióra. Amikor Thomas meghalt, a nettó vagyonunk meghaladta a $700 millió, és én továbbra is növeltem azt. Ami még fontosabb, hogy csendben valami nagyobbat építettem, mint pusztán a vagyont.
Jelentős részesedésem volt egy tucat különböző cégben, licencszerződéseim voltak 17 különböző technológiára, és mindenbe fektettem, a megújuló energiától a biotechnológiáig. Nem csak egy nő voltam pénzzel. Mélyen részt vettem az innováció világában olyan módon, ahogyan még Zém sem értette teljesen. A telefonom rezgett Dylan üzenetével. Anya, Jessica és én holnap este át szeretnénk jönni. Van néhány ötlete arról, hogyan kellene a családunknak kezelnie ezt az új információt. Majdnem nevettem. Jessicának voltak ötletei. Már el tudtam képzelni, mik lehetnek azok. Valami, ami a vagyonkezelő alapokat és a családi igazgatósági üléseket érintette, egy kollaboratívabb megközelítéssel a pénzemhez. Amit nem értett, az volt, hogy már régebb óta kezeltem az elvárásokat és védtem az érdekeimet, mint ahogy ő élt. Kinyitottam a jogi dokumentumokat, amelyeket James adott nekem a Reynolds pénzügyeiről. Az ő helyzetük még rosszabb volt, mint gondoltam. A családi birtokuk 80%-ban meg volt terhelve. A befektetési számláik kiürültek, hogy fenntartsszák az életmódjukat, és jelentős adósságaik voltak, mindez Robert hitére támaszkodva, hogy végül beválthatja az üzleti kapcsolatait. Robert azt hitte, kényelmesen nyugdíjba vonult a cége eladásából származó pénzből. De a valóság bonyolultabb volt. Jövedelme nagy része tanácsadói díjakból és igazgatósági pozíciókból származott, amelyeket én magam intéztem a Reynolds Holdings új vezetése révén. Az életminősége tőlem függött. De ez csak a felszín volt. Kinyitottam a laptopomat, és elkezdtem kutatni Jessica legutóbbi tevékenységeit. Ha magánnyomozót fogadott, akkor muszáj volt nyomot hagynia. Amit találtam, az egyszerre volt lenyűgöző és zavaró. Jessica valóban felbérelt egy céget, amely a vállalati eszközök nyomon követésére specializálódott. Egy ügyvédet is megkeresett, aki a családi örökségi vitákra specializálódott. És ami a legmegdöbbentőbb, hogy az utolsó hónapban több új hitelsort nyitott, valószínűleg azért, hogy finanszírozza a nyomozását, remélve, hogy jelentős megtérülés kap. Nem csak a fiamat vette feleségül szerelemből. Ő egy befektetési stratégiaként házasodott össze vele. A bor filozófussá tett, vagy talán csak őszintevé önmagammal az első alkalommal évek óta. 15 évet töltöttem azzal, hogy a diszkrét özvegy legyek, hagyva, hogy az emberek azt higgyék, hogy szerény életet élek, miközben csendben valami hatalmasat építettem. De Jessica kis előadása az esküvőn mindent megváltoztatott. Elegem volt abból, hogy alábecsülnek. Többet, mint elegem volt, végeztem ezzel. Holnap, amikor Dylan elhozza a feleségét, hogy beszéljen az ötleteiről a családunk pénzügyi jövőjével kapcsolatban, leckét fogok adni nekik arról, hogy pontosan kit is döntöttek úgy, hogy nyomozni fognak. Mert Emily Turner, a körültekintő befektető, hamarosan Emily Turner, a stratégiai ellenfél lesz. És 15 éve nyertem olyan játékokat, amikről mások még csak nem is tudták, hogy játszanak. Dylan és Jessica másnap este diplomataként érkeztek a lakásomba, mintha egy kényes tárgyalásra készültek volna. Készültem rájuk egy egyszerű sajtos és gyümölcsös tálcával, valamint egy mérsékelten árazott üveg borral. Semmi, ami felfedné az igazi erőforrásaimat. Anya, köszönöm, hogy leültél velünk. Dylan óvatos hangon kezdte. Tudom, hogy az utolsó néhány nap bonyolult volt. Jessica éles üzleti öltönybe volt öltözve. A Whartoni képzése nyilvánvaló volt mind a mappájából, amit hozott, mind abból, ahogyan letelepedett a karosszékembe. Emily, szeretném azzal kezdeni, hogy minden, amiről ma este beszélünk, a családért van. Mindannyian ugyanazon az oldalon állunk itt. Majdnem nevettem. Persze, drágám. Miről akartál beszélni? Kinyitotta a mappáját, és több gondosan előkészített dokumentumot mutatott be. Nos, gondolkodtam a beszélgetésünkről az ebédnél, és úgy érzem, talán rossz lábbal indultunk.
Szeretném javasolni egy együttműködőbb megközelítést a családunk pénzügyi tervezésében. Együttműködő, ahogy Jessica néhány ötletet hozott arra, hogyan tudnánk a dolgokat úgy strukturálni, hogy mindenki számára előnyös legyen, tette hozzá Dylan, nyilvánvalóan kényelmetlenül. A helyzet az, Emily, folytatta Jessica, hogy a családi vagyon akkor működik a legjobban, ha stratégiailag kezelik generációkon át. Dylan és én arról beszélgettünk, hogy létrehozzunk egy struktúrát, amely védi a magánéletedet, de ugyanakkor lehetővé teszi a nagyobb átláthatóságot a tervezésünkben. Ott volt. Korcsoltam egyet a borból, és vártam. Arra gondoltunk, hogy létrehozunk egy családi alapítványt, ami lehetővé tenné számunkra, hogy jótékonysági adományokat tegyünk, adókedvezményeket szerezzünk, és koordináljuk a befektetéseinket. Kihúzott egy előzetes jogi tervezetnek tűnő papírt. Már folytattam néhány kezdeti beszélgetést egy családi vagyonkezelésre szakosodott ügyvéddel. A bátorság megdöbbentő volt. Kiderül, hogy van pénzem, és azonnal elkezd tervezni, hogyan férhet hozzá, jogi konzultációkkal és hivatalos javaslatokkal együtt. Eléggé alaposnak tűnik. Az alapítványt egy családi kuratórium vezetné. Folytatta a bemelegítést. Yumi, Dylan és bármely gyermekünk, akit esetleg még lesz. Ez mindannyiunknak hangot adna a jelentős pénzügyi döntésekben. Dylan a dokumentumokat nézte, teljesen megdöbbenve. Jessica, talán lassítanunk kellene. Valójában, Dylan, azt hiszem, a feleséged sokat gondolkodott ezen, mondtam nyugodtan. Mondd, Jessica, mit terveztél az alapítvány kezdeti finanszírozására? A szemei felcsillantak. Nos, azt gondoltam, hogy valami elég jelentőset kellene kezdenünk, ami valódi hatást gyakorol. Talán körülbelül $50 millió, hogy hitelt nyerjünk a filantróp közösségben. $50 millió attól a nőtől, aki kevesebb mint egy héttel ezelőtt családi szégyennek nevezett. És a kuratóriumi struktúra, amiről beszéltél, folytattam laza stílusban. Hogyan oszlana meg a szavazás? Azt hiszem, az egyenlő képviselet lenne a leglogikusabb, válaszolta magabiztosan. 3 kurátor, 3 szavazat, nagyon demokratikus. Letettem a boros poharamat, és egyenesen a szemébe néztem. Jessica, kérdezhetek tőled valamit őszintén? Persze. Szereted a fiamat? A kérdés teljesen váratlanul érte. Dylanra pillantott, majd vissza rám. Milyen kérdés ez? Egy egyszerű. Szereted Dylant azért, aki ő, vagy azt szereted, amit gondolsz, hogy a vele való házasság jelent? A szoba csendje feszültséggel teli volt. Dylan közöttünk nézett, egyre idegesebbé válva, és Jessica nyugodt állarca kezdeni repedezni. Azt hiszem, igazságtalan, ahogy a kapcsolatunkat keretezed. Tényleg? Felálltam, és odamentem egy könyvespolchoz, ahol előhúztam egy mappát, amit előkészítettem. Mert van néhány információm, ami tisztázhatja a dolgokat. Visszaültem, kinyitottam a mappát, és megmutattam neki a James által készített nyomozási jelentést. Az arca elsápadt, ahogy felismerte a dokumentumok egy részét. Ez a kommunikációid nyilvántartása az Ogilvy magánnyomozó irodával az elmúlt 2 hétben, mondtam egyenletes hangon. Úgy tűnik, hogy felbérelted őket a vállalati tulajdonosi struktúrák kutatására és névtelen befektetők felkutatására. Elég drága, amit látok. Dylan hitetlenkedve bámult a feleségére. Jessica, magánnyomozókat béreltél. Nem úgy van, ahogy kinéz, mondta gyorsan. Csak jobban meg akartam érteni a család pénzügyi helyzetét. Esetet építettél, javítottam ki. Ezek a dokumentumok azt is mutatják, hogy konzultáltál a Vance Peters és társai ügyvédi irodával, amely a családi vagyonvitákra és a bizalmi perekre specializálódott. Kihúztam egy másik papírt. Ez érdekes. Az utolsó hónapban 3 új hitelkeretet nyitottál,
a család pénzügyi helyzetének állítólagos jövőbeli javulására hivatkozva. Ez elég merész feltételezés. Jessica kezdett szétesni. Gondosan felépített nyugalma eltűnt. Emily, meg kell értened. Csak a családunk érdekeit akartam védeni. Kinek az érdekeit pontosan? Kérdeztem. Mert a James által készített pénzügyi elemzés szerint a családod helyzete sokkal törékenyebb, mint ahogy azt mutattad. Több dokumentumot helyeztem a dohányzóasztalra. A szüleid ingatlanja majdnem 80%-os jelzáloggal van terhelve. A befektetési számláik kiürültek, hogy fenntartsszák az életstílusukat, mióta apád elvesztette a Reynolds Holdingsot. Valójában a jelenlegi jövedelmük nagy része olyan tanácsadói szerződésekből származik, amelyeket a cég új vezetése révén intéztem. Dylan átfutotta a dokumentumokat, az arca az űrzavarból dübe, majd mély, alapvető kiábrándultságba váltott. Anya, honnan tudsz mindenről? Mert Dylan, amikor valaki elkezd nyomozni utánam, én is nyomozok utánuk. És amit felfedeztem, az az, hogy a feleséged családja az elmúlt 3 évben kölcsönvett időn és kölcsönvett pénzen élt. Jessica végre megtalálta a hangját, de az remegett. Ez nem változtat azon a tényen, hogy most család vagyunk. Együtt kellene dolgoznunk, nem egymás ellen. Teljesen igazad van, mondtam, felállva és az ablakhoz sétálva. Együtt kellene dolgoznunk. Megfordultam, hogy mindkettőjükre nézzek. A kérdés az, hogy milyen munkát is gondoltál. Mert itt van, mit gondolok, hogy történt. Rájöttél, hogy van pénzem, és azonnal elkezdted tervezni, hogyan férhet hozzá. Nem arról, hogyan járulhat hozzá, nem arról, hogyan segíthetnél kezelni, hanem arról, hogyan alakíthatnád át, hogy te irányíthasd. Ez nem fair, tiltakozott Jessica. Nem az. Kihúztam az utolsó dokumentumot a mappámból. Ez egy telefonhívás felvétele, amelyet a főiskolai szobatársaddal folytattál 3 héttel azelőtt, hogy megismerted Dylant. Ebben kifejezetten említed, hogy eleged van az olyan férfiakból, akik nem tudnak anyagi biztonságot nyújtani, és hogy valakit keresel, aki stabil családból származik, jó hosszú távú kilátásokkal. A csend, ami ezt követte, teljes volt. Dylan úgy nézett a feleségére, mintha először látná, és Jessica úgy tűnt, mintha azt számolná, mennyire gyorsan tudna elmenekülni. Dylan, mondtam halkan, szerintem érdemes lenne megkérdezned magadtól, hogy az a nő, akit feleségül vettél, valóban az, akinek gondoltad. De még amikor ezt mondtam, tudtam, hogy ez csak a kezdet. Jessica Reynolds nem az a típus, aki könnyen feladja, és éppen megmutattam neki, mennyire sok múlik ezen. Mi történik most? Kérdezte Dylan halkan. Ránéztem a fiamra, arra a férfira, akit arra neveltem, hogy értékelje az őszinteséget és a kemény munkát, és döntést hoztam, ami megváltoztatja az életünket. Most, mondtam, kiderítjük, hogy mindenki valójában miből van. A következő 2 hét feszültséggel teli csendben telt el. Dylan ideiglenesen visszaköltözött a saját lakásába, mondván, hogy időre van szüksége, hogy feldolgozza mindezt. Jessica azon az éjszakán dühösen távozott a lakásomból, de nem mielőtt világossá tette volna, hogy a beszélgetésünket háborúsként értékeli. És bizonyította, hogy sokkal veszélyesebb, mint ahogy azt elképzeltem. Az első jel a bajról akkor érkezett, amikor James Sullivan pénteken reggel felhívott. A hangja feszült volt. Emily, problémánk van. Valaki érdeklődött a SEC-nél a befektetési struktúráid iránt. Szakmai érdeklődések, amelyek arra utalnak, hogy jogsértés vádjának alapját építik. A gyomrom összeszorult. Milyen jogsértések? A nyilvánosan forgalmazott vállalatokban való haszonélvezői tulajdon helytelen bejelentése. Lehetséges benfentes információk felhasználása. Kérdések arról, hogy a fedőcégeid megfelelően jelentették-e tevékenységeiket. Megállt. Emily,
ez már nem csak kíváncsiság. Valaki jogi ügyet próbál építeni elönd. Pontosan tudtam, ki az a valaki. Mennyire komoly ez? Attól függ, mit találnak. A struktúráid legálisak, de a bonyolult pénzügyi rendszerek gyanúsnak tűnhetnek a szabályozók számára. Ha hivatalos panaszt nyújtanak be, hónapok, sőt évek vizsgálataival nézhet szembe, még ha végül fel is mentenek. A következmények megdöbbentőek voltak. Nem csak a jogi költségek, hanem a média visszhang is tönkretenné a magánéletet, amit 15 éve fenntartottam. Mit javasolsz? Őszintén szólva, zárd le ezt, mielőtt rosszabbra fordul. Bármilyen családi konfliktus, ami ezt hajtja, gyorsan meg kell oldódnia, mert a szabályozói vizsgálat hajlamos terjedni. Letettem a telefont, az agyam száguldott. Jessica a magánnyomozásból teljes jogi háborúba lépett, remélve, hogy kényszerít engem egy egyezségre. Okos, ha erkölcsileg megkérdőjelezhető stratégia volt. Megcsörrent a telefonom. Dylan volt az. Anya, beszélnünk kell. Történt valami. 1 órával később érkezett, sápadtan és idősebbnek tűnt a 32 événél. Jessica jogi különválást kért. Közvetlenül mondta. Az ügyvédje azt mondja, hogy aggódik a nyilvánosságra nem hozott családi vagyonból eredő lehetséges pénzügyi kötelezettségek miatt. Majdnem csodáltam a gondosságát, hogy különvállás kért. Jogi védelmet nyújtott magának, miközben előkészítette a vállási tárgyalást. Sajnálom, Dylan. Tényleg? Úgy nézett rám, hogy a szemeiben több fájdalom volt, mint harag. Mert úgy érzem, hogy ezt te irányítottad, mintha azt akartad volna, hogy a házasságom szétesen, csak hogy bizonyítsd a szándékait. A vád jobban fájt, mint vártam. Dylan, soha nem akartam, hogy a házasságod meghiúszáljon. Azt akartam, hogy megértsd, kit házasodtál, mielőtt túl késő lenne. Azáltal, hogy tönkretetted a családja pénzügyi stabilitását és bűnözőként vizsgáltad, visszavágott. Anya, már nem is tudom, ki vagy. Ez fájt, de megőriztem a határozottságomat. Ugyanaz az ember vagyok, aki megtanította neked az őszinteség és integritás értékét. Ugyanaz, aki azt akarta, hogy a saját érdemeid alapján sikerüljön, ne a családi pénz miatt. És nézd, hogy alakult ez, mondta keserűen. A feleségem elhagy. A családja pénzügyei romokban hevernek, és az anyám valami üzleti móggal, aki 15 éve hazudik nekem. Meg akartam vigasztalni, mint amikor kisfiú volt, de a közöttünk lévő távolság mérföldekre tűnt. Dylan, van még valami, amit tudnod kell. Jessica panaszt nyújtott be a szövetségi hatóságoknál a befektetési tevékenységeim miatt. Megpróbál kényszeríteni egy nyilvános jogi csatába. Bámult rám. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy ez még nem ért véget. Csak most kezdődik. És szükségem van rád, hogy eldöntsd, velem állsz-e vagy hagyod, hogy ő mindent tönkre tegyen, amit azért építettem, hogy megvédjem a családunkat. A csend közöttünk elhúzódott. Végül Dylan úgy nézett rám, mintha a megértés kezdete lenne. Mit akarsz, hogy tegyek? A találkozóra James Sullivan tárgyalójában került sor a következő hétfőn. Én voltam ott, Dylan, Jessica, az ügyvédje, Mark Vance, és a szülei, Robert és Paula Reynolds. A levegő annyira feszült volt, hogy egy késsel lehetett volna vágni. Legyünk világosak, miért vagyunk itt? Mark Vance elkezdte simogatni a drága öltönyét. Az ügyfelem felfedezte, hogy Emeres Turner jelentős vagyont rejtett el, miközben lehetővé tette, hogy a fia feleségének családja pénzügyi nehézségekkel küzdjön. Ez egy szándékos megtévesztési mintázatra utal, amely kivizsgálást igényel. James, aki mellettem ült, nyugodtan válaszolt. Emer Vance, Emeres Turner pénzügyi tevékenységei teljesen legálisak. Az ön ügyfelének a hatóságokhoz intézett legutóbbi panaszai személyes ellenszemből fakadnak,
nem pedig jogos aggodalmakból. Jessica előrehajolt. Ez nem személyes ellenszemről szól. Ez a családi felelősségről és átláthatóságról szól. Emily manipulálta az emberek életét, miközben úgy tett, mintha valaki más lenne. Végre megszólaltam. Jessica, soha nem manipuláltam senkit. Befektettem bukásra ítélt cégekbe, és sikeressé tettem őket. Magánéletemet titokban tartottam, mert előnyben részesítem a diszkréciót. Ezek közül egyik sem illegális vagy erkölcstelen. Megvásároltad apám cégét, és hagytad, hogy azt higgye, mint üzletember megbukott, vágott vissza. Az apád valóban megbukott üzletemberként, válaszoltam nyugodtan. Megmentettem a cégét és megvédtem az alkalmazottai állását. Az ő irányítása alatt a Reynolds Holdings hónapok alatt csődbe ment volna. Robert Reynolds, aki eddig hallgatott, cleared his throat. Emeres Turner, értékelem, amit a cégért tett, de nem tagadhatja, hogy stratégiai szempontból rejtette el a családunk ügyeiben való részvételét. Stratégiai, igen. Megtévesztő, nem. Soha nem kérdeztél a befektetéseimről, és nem voltam köteles önként megosztani az információt. Mark Vance előhúzott egy vastag mappát. Emeres Turner, bizonyítékaink vannak arra, hogy pénzügyi helyzetét arra használta, hogy manipulálja az ügyfelem családját, a Emer Reynoldsonnak kifizetett tanácsadói díjakat, bizonyos üzleti döntések időzítését, sőt az ügyfelem személyes ügyeinek kivizsgálását is. Milyen bizonyítékokkal pontosan? Kérdezte James. Az irányítás és manipuláció mintázatára, amely a család pénzügyi jövőjének megőrzésére irányult. Ránéztem a teremben lévő emberekre, akik azt hitték, értik a játszmát, amit játszanak. Emer, Vance, hadd legyek nagyon világos. Nem irányítom az ön ügyfelének családját. Nincs tartozásom nekik. Nincs tartozásom magyarázatokkal. És biztosan nem tartozom nekik a vagyonomhoz. De őszinteséggel tartozol a fiadnak, Jessica közbeszólt, és alapvető tisztelettel a menyednek. Tisztelet? Egy hideg nyugalom telepedett rám. Családi szégyenként mutattál be az esküvődön. Nyomozókat béreltél, hogy felfedezzék a magánéletemet. Szabályozási panaszokat nyújtottál be, hogy kényszeríts engem egy pénzügyi egyezségre. És most az tiszteletről akarsz prédikálni. A csend, ami ezt követte, füllet volt. Dylan, aki eddig csendben volt, végre megszólalt. Mit akarsz, Jessica? Mi kell ahhoz, hogy véget vessünk ennek? Egy pillantást váltott a jogászával, majd közvetlenül rám nézett. Egy hivatalos családi pénzügyi megállapodást szeretnék, ami világos elvárásokat és felelősségeket állapít meg minden fél számára. Milyen felelősségekről van szó? Kérdezte James. Mark Vance előhúzott egy másik dokumentumot. Családi bizalmi struktúrát javaslunk közös irányítással. Turner asszony jelentős részesedést, körülbelül $15 millió adna a bizalomhoz, amelyet egy családi tanács irányítana minden tag javára. Majdnem felnevettem a pofátlanságon. Azt akarod, hogy a pénzemet egy olyan bizalomba tegyem, amelyet azok a bizottság irányít, akik engem nyomoztak és panaszokat nyújtottak be ellenem. Egy tisztességes megállapodást akarunk, ami mindenki érdekeit védi, mondta Jessica. Felálltam és a tárgyalóterem ablakához mentem, nézve az utcát, ahol az emberek a normális életüket élték, tudomás sem véve a 20 emelet magasságban zajló pénzügyi háborúról. Van egy ellenajánlatom, mondtam, megfordulva, hogy szembenézzek a teremben lévőkkel. Jessica, 72 órád van, hogy visszavonj minden szabályozási panaszt és beszüntes minden nyomozási tevékenységet. Cserébe adok neked egy megállapodást, ami lehetővé teszi számodra és a szüleid számára, hogy fenntartszátok a jelenlegi életstílusotokat, anélkül, hogy további zavarásaim lennének. Milyen megállapodásról van szó? Kérdezte gyanakvóan Mark Vance. $5 millió. Egyszeri kifizetés.
Cserébe aláírsz egy megállapodást, amelyben megígéred, hogy soha többé nem lépsz kapcsolatba velem vagy a fiammal. A terem teljesen elcsendesedett. Dylan sokkolva nézett rám. Anya, nem gondolhatod komolyan. De én komolyan gondoltam. Éppen $5 millió ajánlottam fel, hogy végleg eltávolítsam a mérgező embereket az életünkből. És a tekintetekből, amiket láttam, mindenki kezdte megérteni, mennyire komolyan gondolom, hogy megvédjem, ami fontos. $5 millió, ismételte Jessica lassan, mintha tesztelné a szavakat. Soha többé nem léphet kapcsolatba Dylannel. Így van. Mark Vance már számolta a pénzt. Láttam a szemében. Az 5 millió több volt, mint amit az ügyfele valaha remélhetett egy perben, és kockázat nélkül jött, évekig tartó pereskedés nélkül. Turner asszony, ez egy nagylelkű ajánlat, de úgy tűnik, hogy egy házasság felbontására van tervezve, nem pedig egy családi konfliktus megoldására. Emer, Vance, az a házasság már régen tönkrement. Csak azt ajánlom, hogy fizessek egy tiszta elválásért az űrzavaros helyett. Dylan felugrott a helyéről. Anya, állj meg! Ti ketten, csak álljatok meg! A teremben körülnézett, tiszta undorral az arcán. Ez őrület. Itt ülünk, és a házasságom áráról tárgyalunk, mintha ez egy üzleti ügy lenne. És nem pontosan ez volt? Kérdeztem halkan. Ráfordult Jessicára, a hangjában fájdalom volt, ami összetörte a szívemet. Jessica, szükségem van arra, hogy őszintén válaszolj valamire. Azért házasodtál velem, mert szerettél, vagy azért, mert azt hittid, hogy gazdag családból származom? A csend majdnem egy teljes percig elhúzódott. Dylan, ez nem egy fair kérdés, mondta végül. Ez az egyetlen kérdés, ami számít. Figyeltem a fiam arcát, ahogy egy válaszra várt, ami sosem érkezett meg. Abban a csendben 15 év gondos választása, pénzügyi titoktartás és csendes védelem mind egyetlen pillanatba kristályosodott. $5 millió. Ismételtem, közvetlenül Jessicára nézve. Ezen kívül intézkedni fogok arról, hogy a szüleid megtarthassák a házukat, és hogy az apád megtarthassa a tanácsadói pozícióját a Reynolds Holdingsnál. Te aláírod a papírokat, és elhagyod a családomat. És ha visszautasítom? Mosolyogtam. És ez volt az első igazi mosolyom, amióta ez az egész elkezdődött. Akkor semmit sem kapsz. A szüleid elveszítik a házat, az apád elveszíti a jövedelmét, és a következő éveket perekben fogod tölteni, amelyek sokkal többe fognak kerülni, mint amennyit valaha remélhetnél, hogy nyersz. Mark Vance sürgetően suttogott Jessica fülébe, kétségtelenül magyarázva a visszautasítás abszurditását. $5 millió készpénz a kézben szembenévek drága pereskedésével, amelynek kimenetele bizonytalan. Időre van szükségem, hogy átgondoljam, mondta Jessica. Holnap délben van határidőd. Utána az ajánlat lejár, és szembesülnöd kell a benyújtott panaszok teljes következményeivel. Amikor a találkozó véget ért, Dylan ott maradt. Anya, tényleg megvásároltad a szabadságomat a feleségemtől? Nem, drágám. Csak megadtam neked az információt, amire szükséged volt, hogy saját döntést hozhass. Hosszú ideig csendben volt. És ha elfogadja a pénzt, akkor pontosan tudni fogod, ki volt ő, és tovább léphetsz az életedben. És ha nem, akkor is tudni fogod, ki volt ő, és én gondoskodom róla, hogy megbánja, hogy valaha is megpróbálta manipulálni a családunkat. Dylan úgy nézett rám, mintha a csodálat és a félelem keveréke tükröződne az arcán. Mikor lettél ilyen könnyű RTL-en? Komolyan vettem a kérdését. Azt hiszem, mindig is az voltam, Dylan. Csak sosem volt okom, hogy megmutassam. Másnap reggel 11:47 Mark Vance felhívta James Sullivant, hogy elfogadja az ajánlatot. Délután 5-re a papírok aláírásra kerültek, és a pénz átutalásra került.
Jessica elvette az $5 millió, és eltűnt az életünkből, mintha sosem létezett volna. Dylan a következő héten beadta a vállókeresetet, irrekoncilábilis ellentétekre hivatkozva. 6 hónappal később vasárnap délután felhívott. Anya, találkoztam valakivel. A neve Soirée. Tanár, és fogalma sincs, hogy gazdag vagy. Honnan tudod? Mert amikor elmondtam neki, hogy az anyukám egy szép lakásban él, és megbízható autót vezet, azt mondta, hogy olyan nőnek hangzik, akinek helyénvalóak a prioritásai. Mosolyogtam, érezve, hogy végre valami megnyugszik a mellkasomban, miután évek óta így volt. Tökéletesnek hangzik. Mikor találkozhatok vele? Következő vasárnap. De anya, amikor vacsorázunk. Lehetnél csak az a nő, aki megtanított arra, hogy keményen dolgozzak és jól bánjak az emberekkel. Haza tudnád hagyni az erős üzletasszonyt? Nevettem, rájövén, hogy 15 évnyi rejtőzködés után végre megértettem a különbséget a láthatatlanság és a magánélet között. Persze, drágám, de ha kiderül, hogy a pénzügyeinket vizsgálja, akkor a megállapodás érvénytelen. Megállapodás? Mondta, és hallottam a mosolyát a telefonon keresztül. Hónapok óta először a jövő pontosan olyan fényesnek tűnt, mint ahogy mindig is terveztem. Minden, ami történt, után felfedeztem, hogy a legnagyobb gazdagságom nem a befektetéseimben vagy a rejtett számláimban rejlik. Az a lehetőség volt, hogy újra kezdjem, hogy eldöntsem, hogyan szeretném eltölteni az időmet, az energiámat és a nevemet. Évekig az árnyékban éltem, félve attól, hogy a világ tudja, ki is vagyok valójában. Most már értettem, hogy a valódi hatalom abban rejlik, hogy választhatom meg, hogyan szeretnék emlékezni. Az első döntésem egyszerű volt. Eladtam azt a lakást, ahol az utolsó 15 évet töltöttem. Túl sok szellem lakozott benne. Santa Fe-be költöztem, egy helyre, amely mindig is lenyűgözött művészetével és történetével. Ott senki sem ismert, mint a milliómos özvegyet vagy a nehéz anyós. Csak Emily voltam, egy nő, aki élvezte a helyi termelői piacon való sétálást és a helyi művészekkel való beszélgetést. Elkezdtem egy kis csendes kulturális alapítványt is. Nincsenek sajtóközlemények, nincsenek aranytáblák a nevemmel. Thomas alapítványnak neveztem el férjem tiszteletére. Fiatal mérnököket támogatunk Austinból és Chicagóból, akik arról álmodoznak, hogy levédetik ötleteiket, de nincsenek erőforrásaik. Látni, ahogy a szerény háttérből származó gyerekek bemutatják prototípusaikat nemzetközi vásárokon, olyan elégedettséget adott, amit egy részvényosztalék soha nem tudott volna. Idővel a hírek a vagyonomból elhalványultak. Santa Fe-ben az emberek úgy láttak, mint az asszony, aki mindig a reggel 8 órás szertartásra érkezett egy kék sállal, ugyanaz, aki utána maradt, hogy élelmiszert osztogasson rászoruló családoknak. Tetszett az a egyszerűség, az a választott láthatatlanság. A Dylannal való kapcsolatomnak időbe telt, hogy meggyógyuljon, de eljutottunk oda. Volt néhány kínos vacsora és fájdalmas csend, de amikor megismertem Soirée, az új partnerét, tudtam, hogy minden megérte. Soirée úgy ölelt meg, mintha örökké ismert volna, anélkül, hogy a mérlekképekről vagy a cégekről kérdezett volna. Csak annyit mondott. Most már látom, honnan örökölte Dylan a megértő hallgatásmódját. Ekkor éreztem, hogy az anya és fia közötti kötelék, bár megfeszített, újra erős. Karácsonykor, hosszú idő után először, az asztalom tele volt őszinte nevetéssel. Nincsenek pezsgős poharak, amelyek társadalmi összehasonlításokat rejtenek, csak sütemények, forró kakaó és rosszul énekelt karácsonyi dalok. Aznap este sokáig fennmaradtam, nézve a kivilágított fát, és azon gondolkodtam, mennyire élvezte volna Thomas, hogy a családunk maszkok nélkül van. Nem fogok hazudni, még mindig vannak pillanatok, amikor Jessica árnyéka belép a gondolataimba. Tudom, hogy az $5 millió más módot talál arra, hogy újra feltalálja magát, talán egy másik városban, egy másik áldozattal.
De ez már nem az én problémám. Megtanultam, hogy nem tudok mindenkit megmenteni, és nem kell cipelni azokat, akik csak egy pénzes zsáknak látnak. Most a napjaim egyszerű rutinokkal telnek. Kerámiaórák, brunch a szomszédaimmal, és alkalmi kirándulások, hogy támogassam a közösségi projekteket. Nincs szükségem testőrökre vagy páncélozott autókra. Békére van szükségem. És ezt nem lehet megvenni milliókkal. A vicces az, hogy amikor abba hagytam, hogy elrejtem, ki vagyok, akkor a félelmeim is eltűntek. Már nem félek attól, hogy valaki felfedezi a vagyonomat, mert megértem, hogy a bankszámlán lévő számok nem határozzák meg az értékemet. Az határoz meg, hogy hogyan használom ezeket az erőforrásokat, hogy még csak egy kicsit is megváltoztassam mások életét. Néhány hónappal ezelőtt egy fiatal diák, aki a Thomas Alapítványtól kapott ösztöndíjat, könnyekkel a szemében keresett meg. Emeres, Emily, köszönöm. Ha nem lett volna ön, még mindig dobozokat pakolnék egy raktárban. Most Pittsburghben vagyok, és a mérnöki diplomámat fejezem be. Az a szívből jövő hála volt a valódi vége az összes drámának a Reynolds családdal. Ma visszatekintek és mosolygok. Igen, 15 évig láthatatlan voltam, de megtanultam, hogy a láthatatlanság lehet stratégia, nem büntetés. És azt is megtanultam, hogy a legkifinomultabb bosszú nem az, hogy tönkreteszed azt, aki megpróbált megalázni, hanem az, hogy virágzol a távollétében. Szóval, itt vagyok a 60-as éveimben, egy olyan városban élek, amely friss kenyér és buganília illatával van tele, körülvéve olyan emberekkel, akik nem a pénzem alapján mérnek, hanem a jelenlétem alapján. Végre megértettem, hogy az élet nem azt kérte tőlem, hogy tökéletes legyek, csak azt, hogy autentikus. És ha valaki újra a családi szégyenként mutat be, már készen áll a válaszom. A valódi szégyen az, hogy egy életet pazarolsz arra, hogy másokat próbálj lenyűgözni, amikor azt az időt inkább arra fordíthatnád, hogy olyan nyomot hagyj, ami valóban számít. A történet, amit mesélünk, fiktív, de valós események így lették. A neveket és helyszíneket megváltoztatták, hogy megvédjék az érintettek személyazonosságát. Ezt nem azért mondjuk, hogy ítélkezzünk, hanem abban a reményben, hogy valaki meghallgatja és elgondolkodik, hány anya szenved csendben a saját otthonában. Tényleg kíváncsi vagyok. Ha a helyemben lennél, mit tennél? A csendet választanád a béke megőrzésére, vagy mernél mindennel szembenézni, hogy visszanyerd a hangodat? Tudni szeretném, mit gondolsz, mert minden történet egy gyertya, amely megvilágíthatja valaki más útját. Isten mindig áldjon, és szilárdan hiszem, hogy a bátorság jobb napokhoz vezet minket. Közben, a végső képernyőn, 2 olyan történetet hagyok neked, amelyek a csatorna legkedveltebbjei közé tartoznak. Ígérem, meglepnek majd. Köszönöm, hogy végig velem maradtál.